Toj, arra nem is beszélve. Na, tehát hogy van itt? Mi van itt? Magyarázzátok már meg, bazd. Igen, kollégámnak elmondja. Légy szíves. Meséld a történetet. Mi van? Mi van itt? Igen. Mi állunk itt? Ki kérdez? De mi állunk itt? Mi álljunk fel? Azért állunk itt, hogy emeljük meg a ládának az árát. Mi, kevés a láda, vagy hogy? Kurva kevés. Naponta keresel 10 euró. És az ára? Nem. És 5 euró a sör. Nem, még a ládáért is kell verekedni. A ládáért is kell verekedni. Úriembert kérdezzük meg. Mi a riporter? Kurva nagyon alacsony a ládának az ára. Kurva az alacsony, drága ládára. Fel kell állni a ládára. Fel kell állni a ládára. Lehet, hogy az... Kurva alacsony a láda. Magas a traktor. Magas a ládára. De nem fogják megemelni. Igen, a lényeg. Csak a traktor is. Csak ha itt állunk esti. Meg körülveszünk Dieternek a házát. Az való... Hogyha Dieter kutyát itt bográsba tennék és forgatnunk, eleve nem, kijönne. Direktbe menne a... Látjátok a kutyát? Én nem tudod rácsatlakoztani a műholdra. Direktbe menj. Jelen menjünk Robihoz, kérdezzük meg őt is. Mi a vélemény a sztrájkról? Gyere! Hol van? Itt van. Megkérdezzük a fiatalembert, mi a vélemény a sztrájkról? Jó tesztetek, gyere, így gyorsan csináljátok. Adesso poi che ti dà la stessa paura perché cazzo Hai la beccali? Bună ziua! Bună dimineața! Băiatul, tu vai pus în direct, dar n-ai pus în direct. E pe poza. Suntem aici în Germania, o grevă ușoară la început. Urmă venim cu topoare și... Probatori! Da, Regina. Da? Serios? O să te vezi. De la ora 9 începe mai puternic. Ja kérdezzük meg a fiatalot, Să fiți pe post. Elmenekül, nem akar nyilatkozni. Da, te știi al meu. Unde? În Cobăr? Ce face și dar cine va zice să mergem? Așa. Metru! Nu se poate glumița pe gente. Pâine cu rahat de cioare! Murim de foame! Oh, dracu gol, ha? Baga gol! Fiatalok nem akar nyilatkozni. Alig bal, e bun așa. Doamna, nu vine nimeni, nu doar cu Tényleg vagy. Te-ai supărat? Nu? Eu? Dar noi n-am lucrat ieri. Noi foarte aia, până noi știm soarele. Keresd meg, hozd ide! Kőkül. Igen? Kőkül. Mi van? Nem nyilatkozik. Da, dacă nu e obligatoriu, dar poți să Zici ceva despre vremea asta. Până la ora 3, de la ora 3. Hai mă că te vedea pe net. Microfonban nem akar beleszólni senki. Légy szíves. De hogy? Majd meglátod. Menj haza. Írja meg! Mondja, nem érnek még, basszom meg a sztrájk. Van merted, akkor beszélj a mikrofonban neki. Beszélj! Erre vidd innen a gumidat! Hozzánk a rendes hüveg! Ez elég, hát majd megnézheted a netten is. Ezt mondom én. Teszi fel? Nem, Zsóti. Válasz szépen. Felteszi, a tegnapi hagyma. Tegnap is fel van.
Tegyétek felfelé az internetre. Lássák meg, hogy keresik a pénzt Németországon. Szivárvány szapkást örökítsben, mert még egy ilyen tolvajt nem látsz. Most ment arra. Most ment arra felé. Van színes világ. Szín világ, észre kapnám, mikor telibe rúgnám. Az álla elfordul, hátra. Gyere Zsoltjól. Vagy kérjél tőle intézni. Annyit keresünk, hallod, hogy leesett a kettőm, csak 2 ujjam maradt. Lássuk, hogy megmutasd az ujjadat, mert nem látott a kamerám. Annak bűnöd. Várjál, kérdezzük meg a művész urat is. Mi a vélemény a sztrájkról? Egyik elvonul, másik megy szarunk, nem sem visszabarni. Leszarják magadra. Amolyannak kezdjük mindent, annak gumit már minden van. Pénzé van. Oda. Elmegbaszom, nem látom, hogy ki már a hülye. Levettem a gumidagrágot, hogy lássák, hogy mit adtak. Hajuljál! Ezt 23 euróban megvettük 15 évben. 15-én megvettük egyben Egyben van az annyi kabátos 15 euróból. A faszom a keresztül, meg 1 arra 5, megvettük 50 centiban. Gyere, itt 3 beszélj euróba kerül, akkor oda-vissza. Ja. Azért muszáj 30 eurót váltegyen egyre. De kapcsolat figyelkeimbe Nem, mindenki. Mindenki. Nem mindenki. Mi? Nem. Ki? Van ilyen is. Mi? Yep. Azt mondták, hogy már nincs. Már nincs. Nem. Nem kell, meg nem fog. Jó, állítsd le.